mi mesterségünk. Tudtok-e fiaim verseket mondani? Igenis tudunk! Na hát akkor mondjátok! Ma vagyok ebben napja, aki ezt nem tudja, tőlünk megtanulhatja. Ma vagyok ebben napja, iskolába megyünk bé, szüleink örömére, tanítónak kedvére. Iskolába megyünk bé, kinek van ez szép pénzi, nekünk egy 10-es nagyon, szomorkodni ne hagyjon. Kinek van ez szép pénzi, a kakas kukurikú, szeretném a tanéját, jó megkérdzel a nyakát. A kakas kukurikú, káriszi a szép, már egyszer védezünk még, szenvedek tiszteletét, álljuk a háza népét. Káriszi a szép, már egyszer védezünk még. Nyársam is üres, ágintak utálmas, jól ráillenek egy disznó oldalas, szalonából is nem kisebb, mint egy félajtó. Én vagyok a nyársas felható. Ha nem adnak szalonnát, kifúrom a geregnát. E kosarat én is elhordoznám, akár mély nagy bajjal, csak jól rakják meg hússal és tojással. Aztán adhatnának forintot, lázsiást, de legjobban szeretnék eltenni vágyást. Kérem asszonyomat, adjon vagy 2 tojást, kérem a tartát, toljon helyébe mást. A fekete, sárga, fehér és a suta, toljanak sokakat minden reggel napot. Ha ezek több lesznek, adjatok szalonnával együtt tojást és az angyát, görbagaras máriást, kocrákó munkát, így veszek is